Tisztelettel köszöntöm a nézőket és a stúdióba hívott két vendéget, Herman Róbert professzor urat, illetve Balla Tibor a lezredes urat, mindketten a Hadtörténeti Intézet és Múzeum kitűnő munkatársai, akikkel 1867-től a kiegyezésről, illetve az azt megelőző és azt követő időszakról beszélgetnénk, hiszen ez egy olyan történet, hogy így fogalmazok, amely a 19. századi Magyarország történelmének egyik legjelentősebb eseménye, vagy legalábbis én így látom, és ez hosszú időre meghatározta Magyarország helyét, sorsát az osztrák-magyar monarchiába, hiszen a kiegyezés után azt hiszem lehet már így használni ezt, hogy osztrák-magyar monarchia. 1849-ben ugye osztrák-orosz összefogással leverik a forradalom, illetve a szabadságharcot, és mi történik utána azokkal, akik a hazavédelmét egykoron vállalták? A 48-49-es szabadságharc hadseregének a legmagasabb létszáma az olyan 155-160 ezer fő körül lehetett. Ezeknek az embereknek a nagyobb részét ugyan amnestiában részesítették, de ez nem jelentette azt, hogy ne kötelezték volna őket további szolgálatra. A jelenlegi számítások szerint a honvédsereg összlétszámának nagyjából az egyharmadát besorozták a császári királyi hadseregbe. Ez részint büntető intézkedés volt, részint viszont arra szolgált, hogy azokat a császári királyi sorgyalogezredeket, határőrezredeket, illetve lovas huszárezredeket újra kiegészítsék, újra felállítsák, amelyek részben vagy egészben a honvédsereg oldalán harcoltak. A besorozások azok részint ezeknek a korábbi legénységét érintették, részint pedig azokat a honvédtiszteket, akik korábban nem szolgáltak a császári királyi hadseregben tisztirangban. A tisztirangban szolgálókat azokat hadbíróság elé állították, a többséget börtönbüntetésre, a kisebb részüket pedig hát ugye halálra ítélték, közéjük tartoznak többek között az aradi vértanúk. Több ezren mentek emigrációba, a legénységi állománytól egészen a tábornokokig, azonban ezeknek csak a töredéke maradt kinn, tehát mondjuk abból az 5000 főből, akik 1849. augusztusában elhagyták déli irányba az országot, ezeknek a jelentős része nagyjából 3500-4000 fő már 49. októberében hazatért, és hát ugye a Komáromnál kapituláltaknak egy része is szintén külföldön próbált szerencsét. Itt is azért az volt a jellemző, hogy inkább a tisztek, törzstisztek voltak azok, akik kimentek, hiszen a legénységi állománynak a többség az legfeljebb magyarul beszélt, tehát nem nagyon volt mit keresnie külföldön. És azt hiszem, hogy ezek ugye alapvetően az akkori Itáliába, illetve az Oszmán-Török Birodalomba mennek, bár néhányan azt hiszem, hogy előfordulnak Franciaországba, vagy akár Nagy-Britanniába is ezek közül a tisztek közül, akik ott azért vannak néhányan, akik az ottani haderőnek lesznek meghatározó alakjai, vagy talán csak egyszerűen katonái? Hát ugye a legtöbben azok eleve az Oszmán Birodalomba kerültek, és itt valóban már 49. szeptember-októberében többen beállnak az oszmán hadseregbe, részint azért, hogy elkerüljék az esetleges kiadatást Oroszországnak és Ausztriának, részint pedig azért, mert abban reménykednek, hogy egy olyan nemzetközi konfliktus bontakozhat ki, amelyben ők az oszmán hadsereg tisztjeiként újra szerepet vállalhatnak, akár az oroszokkal, akár pedig az osztrákokkal szemben. Egy részük ott is maradt hosszabb időn keresztül, ugye ilyen Kmetti György tábornok, Guyon Riard, ilyen Bemapó, aki Aleppónak a parancsnoka lesz egészen 1850-ben bekövetkezett haláláig, de amikor kiderül, hogy nem lesz konfliktus, ugye ez nagyjából 49. novembere, decembere, akkor a többség az igyekszik továbbállni nyugati irányba, és hát itt alapvető kérdés volt az, hogy milyen államok fogadják be őket. Ugye a német államok nem szívesen fogadták őket, Itáliában éppen az osztrákok verik le a különböző szabadságharcokat, Franciaország is egy diktatúra küszöbén áll, tehát ők sem nagyon veszik szívesen az emigránsokat, és marad főleg Nagy-Britanniai, illetve marad az Amerikai Egyesült Államok. Hogy aztán majd az 1850-es évek végén már valóban Itáliában, ugye az olasz egység körüli mozgalmakban próbáljanak szerencsét, és próbáljanak újabb katonai szerephez jutni. És hát ugye ez a bizonyos próbálkozás az osztrák birodalom, vagy a Habsburg birodalom esetében is az, hiszen a Habsburg birodalomnak azért komoly, hogy mondjam, háborúi vannak a kiegyezést megelőzően. Mit lehet, vagy mit kell erről tudnunk adott esetben? Hát ugye az első ilyen nagy konfliktus az 1859, amikor a piemontei szárd királyság, illetve Franciaország katonai szövetséget kötnek egymással. Itt a cél Lombardiának, illetve Venétónak, vagy a Lombard-Velencei királyságnak a Habsburg Birodalom olasz tartományának a felszabadítása és a piemonti szárd királysághoz való csatolása lenne.
A háború meg is indul, ugye Ferenc József személyesen vezeti a saját hadseregét, ő a legfelsőbb hadúr. Gyakorlatilag már az elején kiderül, hogy teljesen alkalmatlan erre. Először még ugyan a kinevezett fővezér Gyulai Ferenc táborszerv nagy szenved súlyos vereséget Magyentánál, de aztán Ferenc Józsefnek is sikerül összehozni a birodalom egyik legsúlyosabb vereségét Solferinónál. Ezt azonban nem követi egy teljes katasztrófa, mert harmadik Napóleon francia császár megelégedvén azzal, hogy a lombardiai részt megszerzik ugye az olaszoknak, ő pedig megkapja Nizzát és környékét, gyakorlatilag először fegyverszünetet, utána pedig békét köt, tehát Veneto, illetve a Váb négyszögnek a nagy része az továbbra is az osztrákok kezén marad. A következő nagy háború az érdekes módon egy porosz-osztrák szövetségben történik, a Dán királyság fennhatósága alá tartozó két német fejedelemségnek, Schleswignek és Holsteinnek a birtokáért. Itt azonban a zsákmányon már azonnal össze is vesznek. Ugye a poroszok már akkor megpróbálják az osztrákokat kiakolbólítani a alakuló német egységből, és hát aztán 1866-ban ez vezet a porosz-osztrák háborúhoz, amelynek a során Ausztria abszolút egyedül maradt, tehát semmifajta szövetségese nincs. Poroszországnak sikerül biztosítania mind Oroszországnak, mind pedig Franciaországnak a semlegességét, és hát a hadműveletek itt is meglehetős gyorsasággal zajlanak, hogy aztán július 3-án a königgréci vagy szadovai csatában, ugye attól függ, hogy melyik fél írta a hadijelentést, megint egy katasztrofális vereség következzen be, ami azt jelenti, hogy Ausztria teljes egészében kiszorul az egységes Németországból, az alakuló félben lévő német birodalomból, vagy majdani német császárságból, és a poroszok lesznek ennek a vezető erejei, illetve ebből következik az, hogy valamilyen megoldást kell találni azokra a belpolitikai válságokra, amelyek az 1850-es évek végé óta periódikusan és folyamatosan kísérik a Habsburg Birodalomnak a belső történetét, a belpolitikáját is. Igen, ugye ezt egykoron úgy tanultuk, vagy talán még most úgy tanítjuk, vagy tanuljuk, vagy olvashatunk róla, hogy Königgrécz megalapozta a kiegyezést. Valóban ilyen nagy jelentősége volt ennek az ütközetnek, vagy csatának? Tulajdonképpen a Königgréci csata rávilágított, a Königgréci vereség rávilágított arra, hogy az osztrák vezetésű Habsburg Birodalom hadereje egy másik komoly haderővel összevetve milyen hátránnyal indult ebben a háborúban. Gyakorlatilag a poroszok itt a sorozott tömeghadsereggel, illetve a fejlettebb technikával, ez a bizonyos Dreyse puska, ami már hátultöltős puskát takart, ezzel nyerik meg ezt a csatát, illetve magát a háborút is. Tehát rávilágított arra, hogy egy nagy hadügyi reformra van szüksége a Habsburg Birodalomnak. Gyakorlatilag már 1867-ben egy előzetesen oktroyált, tehát egy kikényszerített védtörvényt kiad az uralkodó, azonban ez 68-ban majd a újabb véderőtörvény kapcsán nyilvánvalóan vissza kell, hogy vonják. A hadseregreform gyakorlatilag vagy a kiegyezési tárgyalásokkal párhuzamosan is folyik. Ugye 1867. februárjában, mint tudjuk, ugye Andrássy Gyula grófot kinevezi miniszterelnök, magyar miniszterelnök, és egyben majd a megalakuló honvédelmi minisztérium élére is Ferenc József. Gyakorlatilag Andrássynak van itt kulcs szerepe abban, hogy a megalakuló magyar királyi honvédség, amely, mint tudjuk, majd egy második vonalbeli haderőt takar, hiszen ennyit sikerült elérni ezeken a bizonyos véderővel kapcsolatos tárgyalásokon. Ez létrejöhet egyáltalán, és hogy ennek milyen hátrányai voltak, ez gyakorlatilag csak majd évtizedek múltán derül ki igazán. Annyit szeretnék megkérdezni, hogy ahogy emlegették, hogy Andrássyt, az idősebb Andrássy Gyulát, a szép akasztott embernek, milyen szerepe volt egyáltalán a kiegyezésben, és miért volt annyira fontos a hadügy kérdése, hogy 1848-ban tudjuk, hogy önálló magyar haderőt követelnek, ugye a 12 pontba is, ha belegondolunk, vagy végül is létrejön a magyar honvédség, mert aztán a szabadságharc leverése után megszűnik. És ez egy kompromisszumos megoldásnak tűnik, már ugye azt szoktuk mondani, hogy a kiegyezés összességében egy kompromisszum, mind a két fél enged valamit. Mennyire volt hajlandó az uralkodó katonai kérdésében, az önálló haderő kérdésében engedni?
Hát azt hiszem, hogy ez volt az egyik legnehezebb kérdés a kiegyezés körüli tárgyalásokon. Ugye az uralkodó ragaszkodott ahhoz, hogy a 48 évi törvényeket módosítani kell, még mielőtt magát a kiegyezést megkötik, illetve még mielőtt a magyar kormányt kinevezik. És érdekes módon ebben visszalépett, tehát nem kellett megvárni a 48 évi törvények módosításával a kormánynak a kinevezését 1867. februárjában. A külügy és a hadügy az mindig is uralkodói felségjog volt a Habsburg Birodalomban, és csak 1848-49-ben történt meg az, hogy legalább részlegesen az akkori uralkodó első vagy ötödik Ferdinánd ezt kiengedte a kezéből, de Ferenc József azonnal ugye már 48 decemberében egyértelművé tette, hogy ő komolyan veszi a legfelsőbb hadúri szerepét és az ebbéli jogosítványait, és hogyha az ember megnézi azt az iszonyatos mennyiségű okmányt, amelyet 1848 és 67 között akár az ő felsége katonai irodája, akár a hadügyminisztérium, vagy a kabinetiroda kibocsátott, akkor látjuk, hogy ezt nagyon komolyan is vette. Ugyanakkor a magyar fél is ragaszkodott ahhoz, hogy a kiegyezés az nem azt jelenti, hogy visszaáll mondjuk a 1848 előtti alkotmányos állapot, hanem igenis az országnak legyen beleszólása, ha nem is magának a hadseregnek a vezényletébe és a vezérletébe, de legalább közvetett módon az alkalmazásába, a kiegészítésébe, a költségeinek a megszavazásába, és itt hihetetlenül komoly és nagyon kemény tárgyalások folytak ezzel kapcsolatban. Ugye Andrássy maga is volt 48-as honvédtiszt, volt azért rakasztott föl többek között távol létében Ine Figie 1851-ben címzetes honvéd ezredesként az 5. huszár ezred éléről került ugye a konstantinápolyi magyar követség vagy magyar diplomáciai megbízottak élére. Tehát lényeg az, hogy nagyon kemények voltak ezek a tárgyalások, és az uralkodó végül megértette, hogy ha a lelki kiegyezést is akar, tehát nem csak egy technikai kiegyezést, akkor igenis meg kell engednie azt, hogy Magyarországnak legyen saját hadereje. És a magyarok is megértették azt, hogy ha tényleges kiegyezést akarnak az uralkodóval, akkor nem kell törésre vinni a dolgot, és bele kell egyezni abba, hogy ez a haderő ez ne feltétlenül, vagy nem mindjárt legyen egyenértékű a közös hadsereggel, a császári királyi, a KK, később pedig ugye a K&K hadsereggel. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó fölvezetés volt ahhoz, hogy megértsük egyáltalán, hogy a kiegyezésnek milyen katonai kérdései voltak, és én azt gondolom, hogy folytassuk majd innét a beszélgetést, hogy milyen hatása lesz ugye 1867-nek, 68-nak épp arra, hogy milyen lesz ez a második vonalbélinek tekintett magyar királyi honvédség, illetve előre tudunk egy picit majd tekinteni, hogy vajon milyen lesz ennek a jövője, és milyen lesz ez a birodalmon belül, illetve eljuthatunk esetleg oda, amikor azt mondhatjuk, hogy már majdnem olyan, mint a császári és királyi haderő, vagy a császári és királyi hadsereg, mert ugye hadsereg van, és haditengerészet, ha jól tudom, és népfelkelés ebben az időben. Látni kell azt, hogy ez a magyar királyi honvédség, mint második vonalbeli haderő gyakorlatilag alig képvisel komoly katonai erőt, hiszen békelétszáma 1869-70-ben egy 11 ezer főt tesz ki. Mert azt hiszem, ugye, ha jól emlékszem, 82 gyalogzászló és 32 úgymond lovas század, amit engedélyez, vagy bocsánat, ez szerepel azt hiszem a törvényben, a népfelkelés meg ugye elhangzott más. De lenne ehhez kapcsolódóan egy másik kérdésem, ugye a törvényben, jól emlékszem, nem biztos, hogy pontosan fogalmazok, az szerepel, hogy a honvédség az az ország határain kívül csak az országgyűlés felhatalmazásával alkalmazható vagy vethető be, tehát a nevében lévő honvédelem ez az ország védelmét jelenteni. Ez így van, és ezt sokan ugye tévesen úgy értelmezhették, hogy a honvédeket nem vihetik gyakorlatilag az ország határain kívülre. Ami kicsivel később, 1878-ban Bosznia és Hercegovina megszállásakor sem volt így igaz, mert gyakorlatilag akkor ugye már 9 honvédzászlaj mozgósítására is sor kerül, hiszen a közös hadsereg alakulatai kevésnek bizonyulnak a tartományok megszállásához, és ők bizony komoly harcokban is részt vesznek Bosznia határai mentén, sőt Bihács elfoglalásában is részt vesznek, sőt magyar honvédek meg is halnak ebben a hadjáratban. Alapvetően itt honvédelmi feladatokra hozták létre, illetve hogy a közös hadsereg feladatainak kiegészítéseként, tehát hátországi megszálló feladatokra, helyőrségi feladatokra, tehát gyakorlatilag kiegészítő szerepre szentelt. Leegyszerűsítve mondhatnánk azt is esetleg, hogy a kivonuló, vagy hogy mondjam, a hadműveleti területre kivonuló igazi, valós, komoly katonai erő, mondjuk a közös haderőnek a pótlására, hogy hátul a hátországban legyen, vagy a helyőrségbe, és így tovább. Talán ez is elképzelhető. Így van, így van. Alapvetően ez volt a cél ezzel
áll a törvény. És bocsánat, a partnere az osztrák Landsturm is, tehát a KK Landsturm is hasonló volt. Landwehr, mert a Landsturm ugye ez a népfelkelésnek a megfelelő elnézést, tehát a nyelvbotlásra. Viszont lenne egy másik kérdésem. Ugye arról beszélünk, hogy 1868-ban törvényileg elindul a honvédség fölépítése, hiszen a jogszabályok lehetővé teszik. 1848-49 katonái mennyire kapnak erre helyet és lehetőséget? Mert ugye hallani olyanokat lehet, hogy hitelesen, vagy lehet, hogy csak az ember kósza információként, hogy az uralkodó részben, vagy egészen hozzájárult ahhoz, hogy egykori honvédek, vagy honvéd tisztek, de bizonyos rendfokozatnál, vagy valahol meghúzta a vonalat. Vagy pedig nincs az egészen így lefektetve? Hát elég komoly szerep jutott nekik. Egyrészt már magánál a fogantatásnál, ha úgy tetszik, vagy a megalakításnál, hiszen azoknak a memorandumoknak, tervezeteknek a nagy részét, amelyek itt a honvédség felállítása kapcsán, vagy egyáltalán a haderő új struktúrája kapcsán születnek, ezeknek a jelentős részét volt 48-asok írják, Ivánka Imre ezredes, aki ugye még 48 októberében esett fogságba, Görgei Artúr, aki két nagy memorandumot készít Deák Ferenc számára, az egyik az éppen ennek a bizonyos uralkodói oktrojált hat kiegészítési törvénynek a nagyon komoly kritikáját tartalmazza, Fetter Antal, ugye szintén egy ideig a Magyar Honvédsereg főparancsnoka, Klapka György, a komáromi hős, tehát nagyon sokan benne vannak ebben a dologban, és amikor kinevezik az első honvéd törzstiszteket, illetve főtiszteket, ott is azt látjuk, hogy hát akinek az életkora megengedte, tehát mondjuk nem lépte még túl a 60. életévét, azokból bizony elég jelentős számban és mértékben vannak ott, volt 48-as honvéd törzstisztek, tehát olyanok, Máriási János, akit első fokon Aradon még halálra ítélnek, később fölviszi egészen a császári és királyi altábornagyságig és a főrendiházi tagságig. Dobai Károly, aki Erdélyben volt hadosztályparancsnok, és folyamatosan lehetne ezeket sorolni. Arra azonban vigyáz az uralkodó, ez nagyon érdekes, hogy azért olyan nagyjából fele-fele arányban legyenek a kinevezett honvédtisztek között olyanok, akik rovottmúltúak, ha úgy tetszik, tehát 48-49-es magyar előzmény van a pályájukon, és olyanok, akik a császári és császári királyi hadseregből kerülnek be, és a felső vezetésben is nagyjából ezt láthatjuk. De aztán 1872-ben megnyitja a kapuit, ugye szemben én szép kifejezésével a Magyar Királyi Honvéd Ludovika Akadémia, amely aztán letéteményese lesz a szem ennek a honvédségnek, meg a későbbi időszaknak is, a tisztképzésnek. Így van, bár az első időszakban 72 és 97 között gyakorlatilag egy hadapródiskora jelleggel működik. Azt hiszem az elején még talán tanfolyami rendszer van, még a hadapródiskola sincs, azt hiszem. Így van, tehát gyakorlatilag nem klasszikus akadémiai képzés folyik, tehát ez csak gyakorlatilag a századfordulóra indul be. De ez majd magában azért mutatja azt, hogy a honvédséget az 1870-es évektől már azért nem veszik félváról semmiképpen. Most visszatérve egy kicsit a 48-asok szerepére, 1869-ben ugye 6 honvéd kerület alakul meg, szervezetét tekintve a honvédséget, ez egy kiegészítő kerületek is voltak egyben, és az egyikük élén áll Máriási tábornok többek között, és ha jól emlékszem, körülbelül 400 olyan 1848-as tiszt vett részt a Magyar Királyi, 1868-ban létrehozott Magyar Királyi Honvédség tiszti karában, akinek valamilyen szerepe volt azért 1848-49-ben is. Aztán ezek nyilvánvalóan az 1880-as évek közepére, végére már kikopnak úgymond a tisztikarból. 1848-49-ben még a fiatalok is, ugye 20 évesen is lehetett tiszti rendfokozatot elérni, de hát arra az időszakra azért ők már 60 és 60 fölöttiek, vagy életkor szerint. Meg hát ugye maga Andrássy is, mint 48-as szerepét, azt már nem kell külön hangsúlyoznunk. Nagyon érdekes egyébként, hogy Tibor említette ezt a bizonyos honvédkerületet, vagy hadkerületet, ugye ennek megvan a 48-as előzménye, a hadmegyei rendszer, és nagyjából ugyanazokat a körzeteket rajzolják meg. Én még annyit visszacsatolnék itt ugye ez a három fokozatú hadsereghez, tehát ugye a császári királyi hadsereg, honvédség, Landwehr és a népfelkelés, hogy ennek megvoltak a maga történeti előzményei Magyarországon. Tehát például a határőrvidéknek a felépítése az erre épült, ott is megvoltak a feldbataljónok, tehát a
tábori alkalmazású zászlójak, a tartalékzászlójak, és utána ott is ott volt az Aufgebot, tehát a népfelkelés, akit még lehetett mozgósítani. A Landwehrt az pedig már ugye a napóleoni háborúk idején fölállítják az osztrák, vagy az örökös tartományok területén, aztán később feloszlatják, de hát a poroszoknál ez egy élő hadkiegészítési és utánpótlási rendszer volt. Tehát itt azt lehet látni, hogy mind a korábbi magyar mintákat, mind pedig az európai mintákat figyelembe veszik, ahogy mondjuk a honvédseregnek a határon túl való alkalmazása, illetve annak a tilalma országgyűlési felhatalmazás nélkül, ebben visszaköszön a magyar nemesi felkelésnek a története. Ugye azt se lehetett csak országgyűlési felhatalmazással alkalmazni. Tehát azt lehet mondani, hogy nincs új a nap alatt, de van egy kicsit modernebb vagy újabb. Viszont ha már itt a honvédkerületekről, ha jól fogalmazom, ugye honvédkerületekről van szó, ez egyúttal hat kiegészítést jelent, és erről nem beszéltünk talán. A jogszabályok szerint, vagy a korabeli törvények, bár ugye a törvény az egy jogszabály, alapján a Magyar Királyságban hat kötelezetteket milyen arányban osztják fel, úgymond a birodalmi haderő, azért értem a császári király, vagy később császári és királyt, és milyen százalék kerül mondjuk a Magyar Királyi Honvédséghez? Vagy volt olyan, hogy amennyiben létezik ilyen, hogy jobb minőséget elvittek, közös a maradékot meg a honvéd? Gyakorlatilag ez így volt. Tehát alapvetően ugye a közös hadsereg újonc szükségletét kellett, hogy kielégítsék, hiszen azért ez egy majd 300-es békelétszámú haderőt jelentett, mint említettem, hogy a honvédség 11 ezer fős békelétszámához képest, de azért a honvédség 1914-ben is még csak kb. 30 ezer főt tesz ki, tehát azért az arányai ez a 1 a 10-hez nagyjából. Gyakorlatilag a honvédség második vonalbeli szerepét hangsúlyozza az is, hogy a közös hadseregben kiszolgált, úgymond a 3 éves sorhadi szolgálatot már teljesített, és már 7 éves tartalékszolgálaton is túllévő sorköteleseit gyakorlatilag még 2 évre besorozhatták a Magyar Királyi Honvédségbe. Aki viszont ugye közvetlenül került be sorozottként, annak 12 év szolgálati ideje volt papíron, természetesen ez a gyakorlatban úgy nézett ki, hogy az első időszakban csak 1 évet kellett szolgálni, aztán 21 hónapot, aztán később a 70-es években felemelték 2 évre, tehát 2 évet szolgáltak ténylegesen. Hogy mondjam, a 12 esztendőből, amire ugye fogták egykoron, amikor még verbúváltak katonának, 2 kellett igazán, vagy hogy mondjam, így leszolgálni, és akkor volt a szemben, és tudom, tartalékállományban és egyéb bekerültek, vagy szabadságolt állomány, azt hiszem a tiszteknél talán ez felett meg a tartalékos viszonynak? Tulajdonképpen igen, csak ugye a honvédségnél ebben is, tehát a különállást egy picit ezzel is mutatták, hogy szabadságot állományúnak nevezték hivatalosan. Tehát az elnevezés, vagy hogy mondjam, a tartalma ugyanaz volt, de az elnevezés az különbözött. Igen, ugye, és annyit érdemes még megjegyezni, hogy a kezdet-kezdetén azért sem töltik fel egyébként a honvédségnek az állományát, mert hogy hát nagyon sokban voltak a háborúk, és ugye az új magyar kormánynak részt kell vállalni a birodalom államadósságából, illetve annak a kamataiból, mert az államadósság törlesztés már le is mondtak addigra, ugye ez volt az a bizonyos kvóta, és minden fillért meg kellett fogni, tehát ezért is volt az, hogy a kereteket ugyan fölállították, de azért annyira nem ambicionálták, hogy ez ténylegesen még akár békelétszámra is föl legyen töltve, hiszen ez mind az államháztartásból vitte el az erőforrásokat. Tehát azt mondjuk, hogy a erkölcsi elégtételt kaptunk, ha szabad így fogalmazni, 1845-49-ért is, és lett nekünk saját katonai erőnk, vagy haderőnk, de arra nem akartunk annyit költeni, mert a másik részben, ugye a közösbe elég sokat kellett ebből, ha szabad így mondani, beletenni. Igen, és hát ugye ez még hozzá kell, hogy vegyük, hogy a közös hadseregnek a technikai modernizálása, amire Tibor már utalt itt a Königgrécsi csata kapcsán, ez is óriási összegeket vitt el, és ugye ebbe is bele kellett fizetni a magunk részét. Hát kedves nézőink, akik figyeltek bennünket, azt hiszem azért képet kaphattak arról, hogy a kiegyezés során mi jött létre és hogy működött, és ahogy itt zárszóként majd, hogy nem mondta Herman Robert kollégám, meghatározott sok mindent a pénz. Én azt gondolom, hogy ez elég régóta így van a katonai kérdésekben és a haderőben, de azt hiszem a pénz mellett egy nagyon lényeges dolog volt, hogy 1848-49 hatása és eredményei végül is a kiegyezés során az én meglátásom szerint beépültek az akkori magyar közjogba és a közgondolkodásba, és gyakorlatilag szinte nem volt egy idő után semmi olyan, amit 1848-49-ben úgymond kivívott ez az ország, az uralkodó nevet volna tudomásul. Köszönöm megjelent kollégáimnak ezt a beszélgetést, önöknek pedig a megtisztelő figyelmet. A viszontlátásra!